Kossuth és Petőfi Rádió Budapest. Pontos időjelzést adunk. 8 óra következik. Alig-alig múltam, mikor először megkaptam őt. Éreztem, ahogy megtapogattam, a fejem lágya benőtt. És akkor megtudtam az osztályfőnökömtől, hogy soha többé el nem hagyhatom. Azóta télen-nyáron, viharban, napsütésben magammal hordozom. Személyi igazolvány mindennél fontosabb nekem, személyi igazolvány, s néha úgy becézem, kis igen. Szigorú és elszánt önmagammal nézek szembe, mindjárt az első oldalon, hogy 46-ban megszülettem Budapesten, bár szeretném, de nem tagadhatom. Apám, anyám elváltak régen, de itt jól megférnek egy lapon. S még néhány adat, hogy jártam iskolába, van otthonom is, dolgozom. Személyi igazolvány, drága Kisliget. Mi lesz veled, ha visszavonnak végül nélkülem? Tudom, hogy itt és most, hogy ő és én, mi ketten összetartozunk. És mégis megtörtént már olykor-olykor, hogy elvált az utunk. Nélküle bevallom, fél embernek érzem magam, bár tiltakozni nincs jogom. Valami furcsa boldogságot érzek, ha újra visszakapom. Igazolvány, az én igazi párom, a U 4 385-223. Személyi igazolvány, hát lássuk csak, ki vagy te, barátom, a U 4 385-223. Mondj, ha kedves életed, nevet ne mondj, sehogy sem éri meg. Nevet ne mondj, hisz ők is ismerik. Nevetve mondj nemet, ha kérdezik.
szabadság nép. Rém róka hajszol, dörzsölt másnapos csibét. Kórkaló lesi a táncparkett vizét. Mindenki a maszkabál. A plastik taktik banda, Rivald a fényben áll. Éjfél után, kedvesen, csendben lelépünk, éjfél után magunkhoz térünk. Levesszük álarcunk, úgy ölelkezünk, hajnalban foltozzuk, gyűrött jelmezünk. Mert lelépni csak fáradjunk beljebb a kocsi belsejébe, ott még üres. Az udvarmester ind, s papír konfesszál. Üdvözöljük kedves vendégeinket, az utolsó buszra. Sok sima duma, sok sima, subi upi. És én sem tudom befejezni. Maximum így, hogy? Miért jöttél erre a buszra? Mert barátaim megkértek, hogy jöjjek erre a buszra, és én boldogan rohantam, kezem, lábam törve. A barátaim meghív, hogy úgy oda, te mindig jössz? Mindig. És tudod, hogy hova utazol? Tudom. No? Nem tudom. Ez egy aforizma volt. Hova utazol? Hát amennyiben ez az utolsó autóbusz, és ezt elvonatkoztatom, gondolom Farkasrétre. Most Imre. Is a kétszínű van meg. Igen. Hova utazol? Én a múltam felé. Hogy érted? Hát nézd, mivel a múltamról vannak bizonyítékaim, a jövőmről nincsen, jelen meg egyáltalán nincs, mint tudod bizonyára, bár én megfogom a táskámat. Mivel a múltam egyszerűen nyúlik, csak a múltam felé utazhatok, nem? Abból élsz, ezzel azt akarod mondani, a múlt abból élsz. Hát amennyiben ezt életnek lehet nevezni, amit én csinálok, igen. Jó, jó utat. Köszönöm. Pista, hova utazol? Teljesen mindegy, hogy hová megyünk, teljesen mindegy, hogy merre vezet az út. Az a lényeg, hogy acélos léptekkel meneteljünk rajta. Nem de? Mit csinálnék? Hova utaznál, hova tartanál? Én a legszívesebben lefeküdni. A Brody hol van? Jó, akkor gyere, gyertek utána. Véletlen volt, vagy gondoltál? Itt van. Szia. Szia. Ahó. Hova utazol? Magyarországra. Hát ne hülyeskedj, itt vagyunk. Hát még nem vagyok elég közel hozzá. Nem kértem tőled az életet, s még mielőtt majd egyszer meghalok, vásárhely fölött az ég se nem tiszta, se nem kék. Az utcákon a szél az úr, lombokat tépáz vadul. Elment az én kedvesem, nem jön már sosem. Idegen földön haját, otthonára nem talál. Felmoshatok?
vásárhelyi éjszakák. Túlfűtött, bezárt szobák. Ég a gyertya, lángja ég. Gyenge fénye nem elég. Gyökér lomb és száraz ág. Háromféle valóság. Ki háromból csak egyet lát. Nem látja a fát magát. Megy valahova, ahova akarjátok. Hova menjen ez a busz? Hova utaztok? Te hol utazol, Tamás? Én utas vagyok. Nem én vezetem. Géza? Én pedig egy ismeretlen helyre utazom most, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy lesz belőle. Mert azt hiszem, hogy most elkezdődik valami új dolog, egy vadonatúj dolog, amire eddig nem számítottunk. Tehát azt hiszik, hogy most a buszban itt mi együtt vagyunk, és hogy ez számít, hogy együtt vagyunk. Nem, ez valami régi dolog, hogy mi itt együtt vagyunk, valami régire támaszkodik még,
és ehelyett valami új időszak következik, és valami új dolog fog elkövetkezni. Ezt egészen biztosan tudom, és letagadja saját magát, és hazudik, aki ezt nem veszi észre. Szóval egy olyan új időszak következik, amilyen nem volt még. Te hova utazol? Én az út végéig, azt hiszem. De minden utat végig szeretsz járni? Sajátjaimat, igen. Ez a saját utad? Most már az kezd lenni. Emiatt? Nem, nem. A galeri. Világ végére. Hova utazol? Természetesen a Skálába. Hova? A Skálába. Te mindig a Skálába utazol? Te a Skálára utazol, vagy a Skálába utazol? Skálában utazol. Hova utaznál? Hát valahova a zöldbe talán. Ennek van valami szimbolikája a kérdésnek, akkor természetesen nem válaszolok rá. Abszolút semmi sem szimbolikája nincs. Akkor meg nem tudom. Akkor meg nem tudom. Te is, hogyha szimbolikája volna, akkor miért nem válaszolsz? Hát, mert akkor túl mély értelmű a kérdés ahhoz, hogy egy ilyen könnyed alkalommal válaszoljak rá. Össze kéne szedni magam. Nem tudom. Sose tudod? Mindig tudom, de most nem tudom. Fogalmam sincs. El sem tudom képzelni, hogy hova vezet ez az autó. Ha jól tudom, akkor átmegyünk egy kicsit a hegynek a másik oldalára, jó levegőt szívni. Szereted a jó levegőt? Sokra becsülöd? Te, igen, igen. Az ózondús tiszta levegőt. És te mindig is ózondús tiszta levegőben éltél és dolgoztál és futballoztál? Te, javarészt igen, javarészt igen. Az alapozó időszakot kivéve, mert ott hiába volt tiszta, hiába vágott, egy kicsit fárasztó volt. Voltak az ilyen szennyet korszakok is, nem? Igen, hogyne. Hát amikor havas eső volt, vagy köd borította a pályát. Na jó, itt hagylak. Most nem tudom, mert annyira ködösek az ablakok. Éppen most néztem ki, hogy hol vagyunk, de nem tudom, hogy hol vagyunk. És ez egy furcsa érzés, amikor az ember nem tudja, hogy hol van. Rossz érzés. Te hova utazol? Ha én azt tudnám. Ez jó válasz. Ugyanezt meg tudnád ismételni, vagy ha még egyszer megkérdezem, ugyanezt mondod? Még egyszer megkérdezed? Igen. Hogy hova utazom? Kérdezd meg. Hova utazol? Ha én azt tudom. Én egy frankomán típus vagyok, mindig Párizsba húz a szívem. Jó, a típusnak frankomán vagy, de ettől még húz éppen Párizsba a szívem. Nem tudom, talán a francia irodalom és kultúra miatt, hogy mondani szokták, emelkedettem. Szóval most ezt a buszt el tudnád képzelni, hogy elmegy Párizsba, és akkor boldogan itt éjszakáznál, és nappaloznál több napon és éjszakán keresztül? Hát egy pár napot eltöltenék úgy akár ebben a buszban, csak félek, hogy nem lesz annyi benzin. És beírjuk a Boráros térrel, ahogy szoktuk. Soha nem felejtem már el, mikor táncra értelek fel. Derekadat átöleltem, kezem izzadt a kezedben. Együtt táncoltuk a tangót, vallomásként súgtam egy szót. Válasz helyett pofon váltál, megjátszós kislányka voltál. Nem bocsátottad meg nékem, hogy a szerelmet kértem. Megvetés ült szép szemekben, majdnem sírtam szégyenedben. Melléd szegődtem a tére, na kopj le rólam, mondtad nékem. Ó, ha meghallgattál volna, de te elküldtél a franc. Meg
kívántam álmaimban vélet háltam. De te akkor mással jártál, a zongoristával s már oltál. Nem törődtél szerelmemmel, se testemmel, se lelkemmel. Elszálltak a táncos évek, egyszer még láttalak téged, mint királynő a birodalmán. Úgy álltál a utca sarkán, kákat a szívem virága, ifjúságom édes álma. Bárhová sodor az ég, áldott legyen szép emléked. Tamás, hogy vagy? Nem vagyok Tamás. Géza, hogy vagy? Jól, köszönöm. Jól. Ide figyelj, kérdezhetek a Tamás, nem véletlen mondtam a Tamást valahogy, nem, nem direkt, de nem véletlen igen mondtam, mert a Cseh Tamásra gondoltam, miközben veled elkezdtem igen beszélni. Mit gondolsz ő a te dalaidat, akkor énekli? Elhiszi, tudja, hogy mit énekel? Egész mást gondol róla. Egész mást, a maga módján gondolkozik, rá hozzátesz valami egészen mást. Én nagyon kíváncsi vagyok gyakran arra, hogy mire gondolhat közben, mert nagyon furcsa az, hogy én gondolom, hogy tudom, hogy mi az a szöveg, csak annyira forgatja, annyira kisajátítja az egészet, hogy elkezd egészen másik rész csillogni, és az, amit én nagyon fontosnak gondolok, az elmegy a fenébe. Tegyük fel, hogy a Géza disszidál, súlyos beteg lesz, már ne haragudj, hogy ilyen hülyeségeket mondok. Előtt egy autóbusz, abba adja a szakmát, átmegy utcaseppnek, teljesen mindegy. Akkor mi lesz vele? Én is abba hagyom. Én is disszidálok, vagy előtt egy autó, vagy... Nem, hát ez egy kettőnk dolga volt, ez nem is ilyen érzelmes kérdés, én teljesen nyilvánvaló, hogy abba fogom hagyni, hát sőt anélkül, fogod hagyni? Hát anélkül, hogy disszidálna vagy meghalna, anélkül is fönnáll a lehetőség, hogy abba hagyjuk. És akkor mi lesz? Hát akkor ezek a dalok nem lesznek, hát bízom benne, hogy lesznek más dalok helyette. Ott állt a lány az út jobb oldalán, egy sárga rózsa hervadt homlokán. A szürke úton csak át várakozol, Földvár felé félúton. Az őszi napfény bágyattan virult, az őszi bánat szép szemére húlt. Hol ismerős volt, hogy honnan nem tudom, Földvár felé félúton.
megszólítottam, bár nehéz volt szívem. Föl vár felé, ha eljön, elviszem. Nem válaszolt, csak nézett álmodó. Föld vár felé, félúton. Vártam egy percet, vagy annyit sem talán. És mérgelődtem, tán süket ez lány. Még egyszer szóltam, ha nem jön, itt hagyom. Föld vár felé, félúton. Csak álltott némán, s nem fordul felé. Az őszi napfény felragyogott szemén. Egy könnycsepp költő az arcán csillogó. Föld vár felé, félúton. Nem kértem többször, hisz vártak már reál. Földvári kultúráz, ócska színpadán. Ott hagytam őt, és mást is jól tudom. Földvár felé, félúton. Azóta nézem az út jobb oldalát. Talán még egyszer meglátom azt a lányt. Ha megtalálom, megvégasztalom. Föld vár felé, félúton. Ha megtalálom, megvégasztalom. Föld vár felé, félúton. Levi, mit szólsz a Tini sikeréhez? Állatira örülök neki. Hát együtt jelent meg egy lemezetek, szinte teljesen egyforma grafikai megoldásban, szóval mondjuk ilyen páros lemez volt. Szörényi Bródi. Én úgy tudom, hogy az övéből sokkal többet vettek. Én nem hiszem, hogy nekem nagyon örülsz. De örülök neki. Egyébként nem tudom, ez hanglemez jári adat, amit te tudsz? Én tudok egy adatot, igen. Igen? Igen, sokkal több fogyott az övéből, mint a tiédből. Tehát népszerűbb az lemez, mint az enyém. Egy autó ment Budáról át a Margit. Hol is vagyunk most? Most épp a Lánchídnál vagyunk. Nem akarod ezt elénekelni? Na hát az lenne egy szép. Na, csak annyit, hogy automatikusan. Éneklem veled. Jó? Inkább egyet szólom, én egy kísérő típusú ember vagyok. Tényleg megkísérő. Jancsika, ez egy nagy produkció. Életünkben először ketten. Te énekelsz, és én kísérlek. Hol kezdjem, hogy adj egy hangot? Ahol akarok. Most az edzer. Miért ne hülyeskedj? Tényleg, abszolút fülem van. Egy autó jár Budáról át a Margit hídon át. Nem tudom tovább a szöveget, de ettől függetlenül játszad ezt, azt az elnyűjt kis nótát, és most ráfogunk a Lánchídra, és el a budapesti nóta jut ezen, amit nem tudok ezt énekelni, de ez csodás Budapest, Lánchíd, ki van világ. Budapest, nem csodás. Szép a Budapest? Imádom. Igen? Nagyon. Mi a legközelebbi regényed? Az a cím, hogy Zeng a Z-nek, és egy... A hit kérdéseiről szól egy kisfiú tükrében. Mi hiszünk, gondolod, amikor osztályunk? Nem, inkább arról szól a könyv, hogy miért nem hiszünk, és miben nem hiszünk. És miért nem hiszünk? Hát ezt most itt meg tudnám neked mondani, nem írtam volna regényt róla. De mégis, ha megkérdezek, hogy magánember az utcán, mi miért nem hiszünk? Valószínűleg azért nem hiszünk, mert olyan korban élünk, amikor nem találunk magunknak hihető bálványokat. Mindig akkor van hit, amikor hihető bálványokat nyújt a kor. Kérdezed,
a kis kocsát, hogy jó-e a levegő, hogy árnyalásra alkalmas-e a változó idő. A kis kacsa mindig azt mondja, hogy hát, hát, hát. Ki tudja, hogy a kis kacsát miért ilyen buták. Te milyen nő vagy a szakmában? Szerinted? De nem érdekel, én kérdezlek téged. Te úgy érzed? Én úgy érzem, de azt hiszem mindenki úgy érzi. Anyagilag érted, vagy erkölcsileg? Csak erkölcsileg. Az anyagilag az más tészta. Csak és kizárólag erkölcsileg. Hajlandó volnál feladni az erkölcsöket az anyagiakért? Nem. Erre határozottan tudok válaszolni, hogy nem. Szóval hajlandó volnál egy éhező művész lenni? Attól még nem kell éhezni. Mondjuk nem akarok villát, megelégszem a kannállal, szóval ilyenek. Na mutassuk meg a rendezőt. Ez ő. Kemény György alkotásában. Te egy nagyon divatos szakmában dolgozol, fogorvos vagy. Rengeteg koncerton játszol, filmekbe írsz, filmekhez írsz zenét. Nyilvánvalóan van egy nagyon szép lakásod, minimum van egy BMW-d, balatoni nyaralat. Hát ez nincs, hát lakásom van, de az a nívója, amit te mondasz, az azt hiszem nincsen. Van egy örök lakásom, de hát az... Akkoriban vett, most már nem tudnám megvenni. 11 évvel ezelőtt meg tudtam venni, amikor rosszul kerestem, mert akkor még egy olyan áron meg lehetett venni, amikor még elérhettem. Ma már nem tudnék venni. Most már egy pisztoly. BMW sincs, ladám van. Így a homlokos az így. Igen? Így odaszorítani, aztán valamelyikre mondjál el. A kettő közül? Igen. A fogászatról mondanék le, mert a zene azért az egy lelki dolog, szóval a fogászat talán mondjuk egy normál értelembe vett hivatás, de zene nélkül nem tudok élni. Kis kacsát a rádióba szívesen kérdezi, hogy erről, arról, meg a marról miként vélekedik. A kis kacsa mindig azt mondja, hogy hát, hát, hát. Ki tudja, hogy a kis kacsát miért ilyen buták. Azt mondják, hogy tényleg nagy siket van a nőknél, ez igaz? Nem igaz. Te vagy a magyar belmondó. Nem, ez abszolút nem igaz, ez nem. Én most itt, mint fotós minőségben vagyok jelen, úgyhogy színészetet felejtsük el. Én azért jöttem, hogy ezt a társaságot úgy, hogy van, amikor jól érzi magát, lefényképezem, és hogyha sikerülnek ezek a fényképek, akkor szeretném, hogyha mindenki van, mi jól láttak azért, igen, de te egy ismert ember vagy, hát ne viccelj. Igen. Ezt hogy viseled? Volt egy időszak, amikor ez nagyon bonyolult és nagyon messzire kellene menni, hogy ezt most elmondom, és ez végül is... Most ugye egy kicsit elbújok, mert az utóbbi időben ezek a dolgok, amik arra azt mondják, hogy sikeres, ezek nagyon kevésbé voltak sikeresek, és most egy kicsikét úgy szégyellem magamat, de majd biztos lesz majd egy jobb passz is. Most ez nem sikerült. Nem, én egyedülálló vagyok. És szeretnéd, ha lenne? Nem tudom, azt hiszem még pillanatnyilag nem érzem magamat alkalmasnak arra, hogy családot alapítsak. Bűnbánó Magdaléna lehajtja szép fejét, s kéri, hogy bűneit bocsássa meg az ég. Bűnbánó Magdaléna mozdulatlan áll, ruháján észrevétlen oldódik az ár. Ó, Magdaléna, ne kérj feloldozást! Ó, Magdaléna, engem kér, ne mást! Bűnbánó Magdaléna, vállam megremeg, oly nehéz eltitkolni, amit nem lehet. Bűnbánó Magdaléna, lelke nyugtalan, hisz újra elkövetné bűnét boldogan.
Magdaléna, ne kér feloldozást. Ó, Magdaléna, engem kér, ne mást. Ó, Magdaléna, ne kér feloldozást. De annyi mindent csináltam már az életedben, és most valahogy úgy befutottál, ezt hogy tudod elviselni? Meg kell neked mondanom, hogy ez ambivalens, kétoldalú. 8 évig nem sikerült semmi, most 2 éve minden sikerül. Mégis ezt a 8 évet sírom vissza, ami nem sikerült. Ez csak egy ilyen jópofa fordulat nem, volt? Nem jópofordulat. Én azon csodálkozom, hogy azok, akik évtizedekig ezt csinálják, amit én most az elmúlt 2 évben, azok hogy bírják, hogy nem nyiffannak ki. Én tudnék, számomra terhes. Úgy látszik, hogy csak a vágyaimban él az, hogy mindent csinálni sokat megy. De te most sokat csinálsz? Igen, túl sokat. Túl sokat, és ez biztos, hogy valami fajta értékcsökkenéshez is vezet egy idő után. Amitől nagyon félek. Szóval jobb valamiért küzdeni, mint valamit elérni? Én nem értem, én nem hiszem, hogy elértem valamit. Nekem csak most úgy tűnik, hogy én most minden... De, hát egy csomó olyan írásom, amit elmúlt 8 évben írtam, azok jönnek most be. Egy csomó olyan... Nem, én nem tudok többet most, mint ezelőtt a 8 év alatt, csak talán, mintha formaidőzítés. Úgy mondják ezt, hogy most 2 év... Most kívánok neked sok sikertelenséget, egy újabb 8 évet? Ne. Ha most megkívánok, ez volt a legszebb élet. Hát az már nem fog visszajönni. Valami kívánsága szeretem, hogy ezt befejezni, most mit kívánjak neked? További sok sikert, vagy elmúlt 8 éve? Jó egészséget. Hát, ilyen a kacsa világ. Hát, ilyenek a kis kacsák. Macer állsz ezekkel, mire számítok az életben? Szeretnék jó előadásokat rendezni. Nehéz ám. Rendezőnek jó előadást rendezni az egyenlő a sikert akarsz, vagy te szeretnél egy magad által rendezni? Látni már egy jó előadást. Gondolom, jó lenne, ha én rendezném meg. Téged valóban érdekel az, amit megkérdezel? Mert ugye engem az foglalkoztat, hogy téged az égvilágon semmi nem érdekel. De most, hogy ez igaz-e, az én érzetem. De meg kell mondjam neked, ez olyan, mint egy színház, tudod? Szóval abban a pillanatban tényleg érdekel, de utána és előtte egyáltalán. Alatta abszolút. Mi érdekel? Például egy ember érdekel? Vagy az, hogy arról az emberről valamit közölhet? Te most vágsz, szóval amikor ide nyomod elém, akkor rögtön beszélnem kell. Na, hogy te csinálod. Persze, ugyanúgy. Én azt hiszem, hogy tőled mit is kérdeztem? Nem tudom, hát most, de ez most lényegtelen. Azt hiszem, hogy érdekel az ember, igen. És ez egy hatalom. Tudod, mikor azt megfogom a kezembe, akkor rögtön hatalmam van, ami olyan ritkán adódik. Szóval a hatalom érdekel tulajdonképpen. Nem, egyfajta lehetőség, hogy ezzel a hatalommal gazdálkodhatom. A kis kacsa a tóvizébe egyre nagyobb lesz. A tekintélye is növekszik, és végül nagy kacsa lesz. És a nagy kacsák is csak azt mondják, hogy de tudjuk, hogy a nagy kacsát végül levágják. Sohasem lehetett valamikor a rock'n'roll nélküle. Igazi csoda volt az, amikor Little Richard énekelt, Little Richard énekelt. Fekete kezek és fekete arc, Richard Payne Penny Man. Fekete, fekete, fekete hang, Little Richard énekelt, Little Richard énekelt. Hogyha hallom én, minden az enyém, csikítani akarok. Ha behúgyom, lecsukom szemeimet, látom már szédítel. Csillogó fekete lemezeket, Little Richard énekel, Little Richard énekel.
ha elindulsz, hát nyugatnak indulsz, és Clevelandből, ha visszavúsulsz, és szívből akarsz énekelni, a fájó múltat elfeledni, a Hungarian Blues. Mi lenne már? Megint csak az, amit a cigány. Hát húzd rá, cigány, húzzad jobban, búsulni való kedvem van. 100 forintnak 50 a fele, vegye meg a fészkes fekete fele. Nem lehet az ember fából, de ki kell rúgni az országot. Helyjét tedd rá, helyjújt tedd rá, helyjére babám, na ezt kapni. Jó reggelt kívánunk most ébredező kedves hallgatóinknak. A Dorian napja van március 5-e csütörtök. Nézzük, milyen időre kellett. Az országban változóan felhős az ég. Sokfelé élénk helyenként viharos északnyugati északi szél fúj. 16 éves, még alig-alig múltam, mikor először megkaptam őt. Éreztem, ahogy megtapogattam, a fejem lágya benőtt. És akkor megtudtam az osztályfőnökömtől, hogy soha többé el nem hagyhatom. Azóta télen-nyáron, viharban, napsütésben magammal hordozom. Személyi igazolvány, mindennél fontosabb nekem. Személyi igazolvány.